Te hogy készülsz az adventre? Sehogy, még messze van. Ó, képzeld, találtam egy lelki napot, ami segíthetne egy kicsit felkészülni. November 22-én szombaton lesz. Nem megyünk el? Mi lesz ott? Tanítás lesz az adventről, imádság, egy kis kézműveskedés, akár már lehet karácsonyi ajándékot is csinálni. Lesz mit enni? Persze, hogy lesz agapé. Nem jó. Szombaton be kell vásárolnom. Lesz még rá időd, igazából csak 10-től 2-ig tart, utána még meg is főzhetsz. Na, megyünk? Menjünk! Ha te is szeretnél velünk az adventre készülni, akkor várunk szeretettel a Gyöngyösi Ferences plébánián a lelki napunkra. Mikor? November 22-én, szombaton, 10 órától délután 2 óráig. Szeretettel várunk! Sziasztok! Sziasztok!